Járom az utcákat, egy csavargó vagyok, pont ahogy a rég. Minden este hangosan szólít az éjszaka. Begyújtok egy dzsangát és az élet egyből szép. Nem szeretek józan lenni, jó a képzavar. Átvertél, csúnyán rászettél. Tudom, hogy nem lesz mindig ilyen hideg a tél. De te elmentél, engem elengedtél. Még mindig emlékszem, ahogy velem nevettél. Piámat hozza, benne vagyok a rosszból, van vetve a kocka, szétvegünk maradjra. Belém bújt ma az ördög. Még egy piát kitöltök, ma este pörgök. Még egy piát kitöltök. Hey, élni akarok csak. Gyere kislány, hazadoblak. Nem csapatommal, hat a vodka, szedek darabokra, lesnek a csajok ma. Tudom, a sikerem nektek fáj, de készüljetek fel, mert lesz egy pár. Sok a lepcses száj, new school hip-hop rap style. Tudom, a sikerem nektek fáj. Király és sírfán ez lesz, te vagy az üpohócú, mindjárt kezdesz. Siribiri hülye gyereke. Idegesít már a hülye feje, te üde mereze, lehet neked ez az irítségbe egyszer belebetegedsz. Az összes füvet elszívtam, legrindoltam, elszívtam. A csajodat meghívtam, én így adom, én így adom. Vagyok, ez a K. Kevin Power, már megint rád ver, én megszökök, mint Szájer. Magadtól ne szálljál, mert levartal a kis cica. Nem csak rapbe, szexbe is jó a ritmika. Hey, testvér, ebben nincs csalás, se ámítás. Fiatalon kezem fogott, messze vitt a csábítás. A matek tanárnak nem jött ki a számítás. Tudom, a helyemen lehet bárki más. Hogy egyedül maradok, egyedül jó. Én is ugyanolyan vagyok, mint ti, csak kerestem múlt héten 2 millió. Nem fogjátok soha megérteni, hogy egyedül maradok, egyedül. Még mindig te vagy az első a listán. Ma már bulizol, de tegnap még sírtál. Ez nekem még fáj, de lassan ráébredek, te érted, nem kár. Vége lett végre, letaszítottál engem a mélybe. Elengedlek, szálljál a szélbe. Átváltottunk nyárból a télbe. Hála Istennek, vége lett végre. Ma este még oda néz, életet választottam, és leszarom, hogy mennyien szólnak. Hogy vigyázzak, hogyan élek. A pénzemet számolom, leszarom, hogy mit hoz a holnap. Az, hogy megváltoztál, régen más voltál. Nem hallgattam senkire. Pedig ők megmondták, engedjelek el, felejtselek el. Most nem vagyok jó, sokszor voltam már jobban. Próbálom megkeresni a nyugalmat a káoszban. Nekem ez sok, most idegenek az emberek. 1000 csaját, de inkább cigizek, nem megyek.